1926-ban létrejött a Helikon Íróközösség. Ez lényegében azt jelentette, hogy a Kemény János által meghívott írók nyaranta pár napon át Marosvési kastélyában vendégeskedtek, s ott az erdélyi magyar irodalom és művelődési élet gondjait megbeszélték. Az 1969-ben indult magyar adás tervei között szerepelt az akkor még élő helikonosok meglátogatása. Az első, Kós Károllyal készült beszélgetés után, ahol kérdezőtársként ott volt a hajdani házigazda is, a sorozatot betiltották. Mivel a Helikon nem volt soha szabályos, a hatóságok által bejegyzett társaság, a tanácskozásokon készült jegyzőkönyvek mellett a levelek fontos dokumentumok. Ezek is hozzájárultak ahhoz, hogy Marosi Ildikó, a Helikon és az Erdélyi Szépműves Cég Leveles Ládája című könyve megjelenjen, és hiteles képet alkothassunk a két világháború közötti erdélyi magyar művelődési életről. A fő szervező, Kós Károly, indította az első nagyon komoly, hogy mondjam, akciót, hogy evel a csúnya szóval éljek, az Erdély Szépművész Cég megalakításával. És közben az író társadalom, szóval ez is már egy nagy-nagy lökést adott Kemény Jánosnak, és főleg Berde Máriának, aki a helikoni író találkozó, egyáltalán az írói találkozó gondolatát először felvetette egy gernyeszegi összejövetelen. Kemény János vállalta fel 1926-ban először, meghívott 26 vagy 30 körüli írót, természetesen nem csak a saját feje után, hanem a legfőbb sugói, hogy úgy mondjam, ebben a kérdésben Kuncz Aladár, Hunyadi Sándor voltak, és a legfőbb sugója pedig Bánfi Miklós, aki akkor tért haza szintén Magyarországról véglegesen Erdélybe. Kós Károlyt kolozsvári otthonába kerestük fel Kemény Jánossal, hogy elbeszélgessünk azokról az időkről, ami számunkra, fiatalok számára már-már történelem, mások számára irodalomtörténet, Kós Károly számára maga a valóság, maga a mindennap, amire azt hiszem szívesen emlékszik vissza bármikor. Kemény János bácsit megkérném arra, hogy vegye át a riporter szerepét, és arról az időszakról, ami a romániai magyar irodalom egyik legérdekesebb időszaka, a 20-as évek vége, a 30-as évek közepéről. Én örömmel teszek eleget ennek a felkérésnek, mert tudom, hogy a két világháború között, ha Kós Károly nem vette volna a maga harcias, lelkes akaratával a mi művészeti, irodalmi dolgainknak a irányítását, kezdeti irányítását, ha nem használta volna fel azokat a tapasztalatokat, amelyeket már jóval azelőtt is szerzett, akkor az a irodalmi és művészeti élet, ami kialakult a két világháború között, mi nálunk nem fejlődhetett volna ki. Nagyon szeretném, hogyha először Károly mondanál valamit a kezdeti időknek két dolgáról. Az egyik a 11-ekkel való kapcsolataidról, és utána a Szépműves Cég alakulásáról. Hát a 11-ekről nagyon keveset tudnék mondani. Azt tudom, hogy én akkor már ugye kenyérkereset okából, meg mindenből a grafikával foglalkoztam, nyomdagrafikával főképpen. Ugye. Csináltam én ott címlapokat, plakátokat, emblémákat, amiket kellett a nyomdában csinálni. Azt aztán úgy, ahogy megfizették, hát ezt csináltam. Úgyhogy ez köztudomású kezdett lenni itt az emberek között, és akik hát foglalkoztak etélékkel. És akkor már úgy emlékszem, hogy előbb én már Tamási Áronnak az első könyvét, amikor még ő kim volt Amerikában, akkor a felesége, illetve akkor még talán jegyese volt, nem is tudom, hogy felesége volt, vagy jegyese, de az
csinálta, itt állította össze azt az első novellás könyvét, amire felkért engemet, hogy én a grafikai részét elintézzem, nyomdai részét elintézzem. Miután én a nyomdával összekötetésben voltam ilyen nyomdagrafikai utomódon. És így a fiatalokkal közvetlenül összekötött. Így valakik, nem tudom most már, kik jöttek hozzám, hogy csinálják nekik egy címlapot. Hát persze, hogy örömmel csináltam nekik egy címlapot, és így kerültem én össze a 11-ekkel. Én úgy emlékszem, hogy Jancsó Béla volt. Jancsó Béla, hát Jancsó Bélát ismertem is, és vele, hát ő a fiatalok között szinte úgy szóval az öregebbek közé tartozott, és közelebb állott hozzá valahogy, mint a legfiatalabbak. Mert sokat nem is ismertem közöttük akkor még. Később ismertem meg. Így kapcsolódtam össze én a 11-ekkel. Aztán, az nem tudom, melyik esztendőben volt már, de azt tudom, hogy akkor az volt, valahogy volt egy nagy baj, már én legalább úgy láttam, hogy nagy baj van itten, hogy a lapok, amiket alapítanak, azok a folyóiratok meg mik, azok mind sorban megbuktak. Hogy lehetné itt valahogy a, és amellett a könyvkiadás úgy volt, itt nem volt semmiképpen, nem volt könyvkiadó. A nyomdák nyomtattak egy-egy könyvet a szerzőnek a terhére, és a szerzőnek a veszedelmére, és a szerző aztán gyűjtötte össze előfizetőket, meg mindenki, így lehetett egy-egy novellás könyvet, vagy egy-egy verses könyvet kiadni. Az április így adta ki a verses könyvet. Hát ezen valahogy hogy lehet ezt segíteni? Azt láttam, folyóiratot, azt már tudtam a nyugatból, még a régi a nyugatnak a tapasztalatából, arra rá kell fizetni. Feltétlenül mindenki ráfizet, minden folyóirat ráfizet, akármilyen szépen megnőtt. Szóval ezt nem lehet csinálni. Ellenben a könyv az megy, az tapasztalta. A szívesen olvasnak egy könyvet, egy folyóiratot nem tartanak, mert azt nem tudják elhelyezni a könyves állványukon az emberek, és újabban, későbben nem veszik elő, egy könyvet elővesznek, kölcsön adnak, kiolvasnak, az szükséges. Tehát könyvet kell kiadni, és legfeljebb arra lehet alapítani azután a... Na, már most pénz nem volt. Tőke nem volt. Hogy lehet ezt csinálni? Viszont van egy nagy tőke, a könyvolvasó, aki szereti a könyvet. Erre kell alapítani, ez az alaptőke. Akkor azt csináltam meg, hogy... Haton voltunk együtt, akik ezt mind beszélgettük. Kádár, Ligeti, Pál Árpád, Zágoni, és Nyílő Jóska. És én voltam a hatodik. Szóval mi haton ezt beszéltük, hogy ezt így lehet valahogy megcsinálni. Na, azt mondja, hát csinálj valamit, hogy lehet ezt, aztán mi segítünk. Hát, akkor megcsináltam azt, hogy válaszos levelező. Először csináltam, volt nekem saját nyomdám Spánába, amin én nyomtattam azelőtt könyveket, és akkor csináltam ott egy elég szép, sajnos nincs, abból nincs egy darabom sem, elvesztek mint, elpusztultam. Egy ilyen szép felhívást az emberekhez, hogy hát még indulunk, könyveket adunk ki, és várjuk, hogy fizessetek el. És az hozzá csatoltam egy válaszos levelzőlapot. Ez volt a befektetésünk, hát nem volt sok. Ez nem volt a nagy befektetés. Hogy válaszolják meg, hogy vállalják én, hogy 10 könyvet átvesznek. Látatlanba. Amely erdélyi könyv legyen, erdélyi író, és egyetlen egy kiadásba jelenik meg nálunk. Többet nem. Egy kiadásnak a jogát kértük tőlük. Szóval, és erre vállalják ők az előfizetést. És pedig egy drága előfizetést a kötött példányokra, és pamentes papírra, és egy olcsó kiadást, amit olcsóbban pont a harmadáról lehet megjelni. Én a számításom megvolt, akkor nyomdaszámításom papír, nyomás, szedés, stb. Korrektúra, adminisztráció,
Szóval a számításom megvolt nekem, azelőtt már voltak tapasztalatok, és a nyomdába tanultam is. És segítettek is a nyomdászok. Hogy ha mi 250 előfizető, drága előfizető, amatőr előfizető szerzünk, akkor állabá. Akkor lehet csinálni nekünk még olcsó kiadást, az vagy kifizeti magát, vagy nem, az mellékes. Nem 250, 300-an felül kaptam. Ilyen válaszos level, ami aláírással megvállalták az átvételt. Én nem megindultam. Az év végén már nem fizettünk rá, akkor már teljesen a saját pénzükön vásároltunk papírost, úgyhogy azt sem nyomdatta már, az elsőkör még a nyomdatott mindent, a keleti újságnak a nyomdája, és azt csinálta a kötést is. Külön köttettük, azt megint külön csináltuk, az mind olcsóbb volt, így, adminisztráció. Igen, de a rezsink az volt egy asztal, egy szék, egy körcsön írógép, és kész. Na János. Én azt hiszem, hogy azokból, amiket mondtál, a hallgatók is megláthatják azt, hogy a szép messzé megalakítása volt tulajdonképpen az első reális megalapozási próbálkozása a könyvkiadásnak nálunk. Én arra szeretnélek megkérni, hogy beszélj egy kicsit arról, hogy 1926 után, amikor a Helikon munkaközösség megalakult, és Marosvécsen évente összegyűlt, és programot is beszélt meg az irodalom számára, hogyan kapcsolódott be a Szépmessé, mit adtatok tulajdonképpen Szépmessé volt gazdái a most már megnövekedett munkaközösségnek? Hát, én most emlékezetből beszélek, tehát ha nem minden pontosan úgy történt, ahogy történt, arról én nem tehetek. Én így emlékszem rá, hogy miután minket, a Szépmessének a kis társaságát, azt a hat emberből négyet meghívtak minket is a Helikonni író összejövetelre, tehát mi is most már részesei vagyunk annak, amit a Helikon maga elé kitűzött. És a Helikon úgy emlékszem, hogy már az első ülése alkalmából egy problémát tűzött maga elé, megoldandó problémát, egy lapnak, egy folyóiratnak, egy irodalmi folyóiratnak a megalapítását. Igen. Ami aztán, szóval, ami tényleg produkciója, gyakorlati produkciója lett volna a Helikonnak, és eredménye lett volna. Na már most én emlékszem, hogy tárgyalások indultak meg, hogy hát a Szépmessé adja ki azt a folyóiratot. Én akkor emlékszem arra, nem tudom kiknek, miknek, azt a választ adtam, hogy egyelőre még nem tudunk ebbe belemenni, mert én tudom azt, hogy rá kell fizessünk. Tehát a ráfizetést nekünk kell vállalni. És azt akkor tudjuk vállalni, hogy annyi pozitívumunk van a könyvkiadásból, hogy azt rá tudjuk adni, át tudjuk tenni a Helikon folyóirat számára. Ez aztán elkövetkezett két év múlva. Akkor tudom, hogy bejelentettem, kérem, adjuk. És akkor határozódott meg Kuncaladárék, meg még összeültek, akik jobban értettek a folyirathoz, mint én. De én a könyvvel foglalkoztam inkább, mint a folyirattal. Hogy milyen legyen a formátum, a stb. És a azt már velem együtt, hogy mekkora legyen a terjedelme, hánytól jelennék meg egy évben, stb. Szóval ezek a gyakorlati kérdések. Akkor mi tulajdonképpen vállaltuk annak a kiadási rizikóit, meg mindent. Amellett, hogy tudtunk biztosítani a íróknak, a benne íróknak tiszteletdíjat is, honoráriumot is. Mert fontos volt. És így aztán 28-ban meg tudott indulni a Helikon. Ennyi tulajdonképpen az egész. Hogy kik, hogy, mik tárgyaltak, mik, azt nem tudom, arra már nem emlékszem. Azt mondom, hogy belementünk, mégpedig
Én az én számításaim alapján. De én voltam a számológép ott a cédnökszéden. Én arra nagyon jól emlékszem, hogy mindig, amikor nehéz pénzügyi problémák vetődtek fel, akkor először te vetted elő a ceruzát, és kezdted számítani a dolgokat, mert neked voltam. Én csináltam a szerződéseket, ugye a nyomdával, vásároltam a papírost, hogy olcsón kapjuk meg fél vagononként, mert akkor olcsóbb volt, és stb. Könyvkötőkkel, meg nem tudom, mit kell. És hát én tudtam azt, hogy mit lehet csinálni, meddig lehet, meddig ér a takarónk. Aztán volt ennek a dolognak egy nagyon érdekes része, amiben te is, én is és sokan részt vettünk, a könyv propagandának a kérdése. Aztán az megint, hát a Helikon tartozott, a Helikonnak az emberek tartoztak, nekünk is, a könyvkiadásnak is tartoztak a megfelelő munkával. És megvolt szóval, megvolt az az író és kiadó közösség, így megteremtődött valahogy, hogy és ment is szépen. Én úgy hiszem, hogy elég szép, amennyire mehetett egyáltalában. És egy nagy dolog volt, hogy a függetlenségét minden tőke és vállalattól meg tudtuk tartani ennek a vállalatnak. Igaz. Mert és ez Károly... volt nekem az én, hogy ne függjünk még semmiféle. Néha felkínáltak innét pénzeket, onnét, de nem kell, majd kiverekedjük. Mikor jött a krach, akkor volt megint egy olyan idő. Akkor csináltunk egy, valahogy egy pár emberrel rendbe hoztuk a dolgot. Akkor elveszett minden pénzünk, és nem benne maradtuk. Mindenki azt képzeli a mai szemmel a helikonistáktól, hogy öreg, konzervatív, szakállas, ilyen minden felé uralkodni akaró emberek. Nem. Ezek fiatal, 20 éves emberek voltak valamennyien. Nagyszerű, kinézésű emberek. Nézd meg, tiszta véletlenül olyan gyönyörű szál emberek a helikonisták, hogy öröm rájuk nézni. Mindegyik nagy európai kultúrával, sok nyelvet beszélő, a monarchiába iskolázott. Hát ugye képzeld el, hogy Nyírő József is tökéletesen beszélt németül, Bécsbe tanult. Kuncz Aladár akkor jött haza Franciaországból. Áprili Lajos Dijonba járt ki nyaranta. Utazott Kóskára és nagyon sok a Konstantinápolytól nyugatig mindenfelé. Ezek az emberek rendkívül következetesek és kemények voltak, és rendkívül határozottan képviselték az erdélyi magyarság érdekeit minden vonalon, csak ezt soha nem verték nagy dobra, ebből nem nyilatkoztak egyfolytában pro és kontra és özös, és mindig az építés és az élet mellett voltak, ami mindig mindenki számára rendkívül szimpatikussá tette ezt a mozgalmat. Nem lehet beszélgetni annélkül, hogy ne említenők meg azt a együttműködést, amely két nagy művész és író, te közötted és Bánfi Miklós között volt ezekben a kérdésekben is. Én szeretném, hogyha te most a nem annyira a irodalmi vonatkozásában beszélnél ennek a kérdésnek, ha az emberi vonatkozás és a művész vonatkozásaiban. Hát erre azt mondhatom, én Bánfi Miklós nagyon szerettem mind ember. Minden hibájával együtt az volt neki. Nekem is volt. Nem értettünk mindenbe egyet. Például politikailag abszolút nem értettünk egyet. Ő állott az egyik oldalon, én állott a másik oldalon. És néha erről is szót váltottunk. És azt mondtam, nézze, gróf úr, maga letörődjék az én dolgom, én se törődöm magáival. Kezdel mindig barátságosan megértünk. De úgy vettem én észre, hogy ő is viszont bízott bennem. Bízott bennem, hogy valahogy, én nem tudom, hogy nem tudom megmondani egészen tárgyszerűleg, de az érzésem mindig megvolt, és
építés dolgokban, ott az ő kastélyának a javításaiban, meg mindenfélig, a mindig megkérdett engem, és egyúttal én kalkuláltam ott ki a dolgokat, hogy ide kerül, stb. És honnét keresünk embert, anyagot, és nem tudom, hogy Isten csinál. Szóval mindig hoz ilyen családi szinte az ő belső dolgaiba, a kert rendezést, az neked nem hallgatott rám, de megkérdezett. Igen. Én azt hiszem, hogy ennek a barátságnak a gyökere az lehetett, hogy akik a művészetet komolyan és becsületen sem szolgálják, vagy az irodalmat, azok lényegében, ha különböző gondolkozásúak is sok mindenben, mégiscsak megértik egymást. Én is úgy éreztem, mert ugye ez volt egy nagyon, ez még egy régebbre nyúlik vissza, mikor még a 16-ban csináltuk a Károly királynak, a mi királyunknak, a mi dicsőséges királyunknak a koronálását. Akinek hát lógott a korona a fején. Akkor Bánfi volt annak a társaságnak a feje, amelyik a művészi részét intézte ennek a koronálásnak a biztosatot. Nos, ennek vége lett, akkor mindnyájan hát kaptunk bizonyos pénzeket, és ő kapott egy kitüntetést. Azt hiszem, akkor kapta aranykulcsot, vagy sarkantyút, már nem tudom melyiket a kulcsot. Valami nagyot kapott. És akkor ő tartott egy bankettet az országos kaszinóban, nem a nemzeti kaszinóban, szemben volt az országos kaszinó a másik oldalon, a Kossuth-Lajos utcán. Szóval persze meghívott engem. Hát jól van, elmentem oda, és bemegyek oda, hát ott mind nagy urak voltak, hát nem is éreztem jó magam, de muszáj volt elmenni. Na. Elém jön az ajtóba, emlékszem, na jó, hogy itt vagy, azt mondja, mert ez volt, ezért mondom így, mert ő tegezett engem, én meg magáztam. Ez végig. Na itt meg ezt akarom elmondani. Mert azt mondja, na hát, na ígyunk meg egy pohár bort, és tőt, pesgőt, vagy nem tudom mit, nekem is, neki is, és na hogy azt mondja, na most tegeződjünk össze, mondom, szó sincs róla. Gróf úr, én nem tegeződöm össze magával. Azt mondja, miért megsértesz engem? Na, én nem, de én nem tudom majd azt mondani, hogy kegyelmes uram, kérlek alással. Én ezt nem tudom mondani. Én maradok a réginél, gróf úr. Akkor én se tegeznek. Ahogy tetszik, de tegeződjünk. Erről a beszélgetésről eszembe jut, hogy én téged már akkor ismertelek, amikor te engem még nem ismertél. 13 éves voltam akkor, amikor ez a kedves história az országos kaszinóban lefolyt. Ugyanabban a házban voltam télen Budapesten, ahol Bazilides Mária, a nagy énekesnő, és a férje, a kritikus, zenekritikus Péter Pista lakta. Oda eljárogatott Bánfi. Ott ismertem meg őt, és egyszerű kedves ottyan gyerekekkel elmenni az állatkertbe, és én voltam az egyik ilyen kiválasztott, és amikor oda mentünk, akkor rámutatott ott azokra a szép kis házakra az állatkertbe, és azt mondta, hogy az ő olyan furcsa hangján, hogy gyerekek, aztán ne felejtsétek el, hogy ezeket a házakat itten Kós Károly bácsi tervezte és építette. Így találkoztam először Kós Károllyal, az építés tervezővel. Most erről mesélj valamit, hát a tervezéseidről, valamit, ami a legkedvesebb neked. Hát én ebben a tekintetben nagyon szerencsés voltam. Elvégre én innét Erdélyből kerültem fel a mi egyetemre, ahol akkor Erdély fiú alig volt. Az építési karon, amelyiken én beiratkoztam, amit végeztem, azon előttem nem volt senki Erdély, utánam két évvel volt még egy kolozsvári fiú, Báb Bolnai, aki Makinban, Amerikában. Hát úgy, hogy nekem semmiféle összeköttetésem, se rokonom, se atyámfia, senki ismerősöm Pesten nem volt, így szóval. És mégis
ahogy végeztem, abba a pillanatban kaptam munkát. Az első munkám persze az volt, ami a legtöbb ilyen fiatal építészi, inasnak állottam, de egy másik építészen. Ebbe is szerencsém volt, mert Pogány Moritzhoz állottam be, aki hát egyik a legjobb, annak igen, egyik a legjobb fiatal építőművészeknek volt akkor. Azután egy fél év múlva már kaptam az első megbízásomat, tényleges építésre, addig csak ott rajzolgattam nála, az más volt. És pedig ugyancsak Zrumeckivel együtt, akivel, aki kollégám volt a mi egyetemes, aki komám is volt, a fiamnak a keresztapja, stb. Stb. Szóval jó barátok. Aval kaptuk az óbudai parókiát építeni. Utána egy évvel megkaptuk az állatkertet. Ezt is, hogy kaptuk meg, nem tudom, mert arra nagyon sokan szerették volna az új állatkertet, akkor nagy építészek megcsinálni. És a főváros mellettünk döntött. Két egészen tapasztalatlan fiatalember mellett a végül. És nem csalódott bennünk, mert ez volt aztán, az volt csak, hogy féltek, hogy elköltünk egy csomó pénzt, és lesz egy nagy blamás belőle. De hát nem költöttünk el sok pénzt, mert olyan olcsó állatkert a világon nem volt, mint a pesti lett akkor. Ez tény, ez valóság, ezt megállapították külföldiek is ugyanakkor. És megállapította a főváros is, hogy egy esztendő alatt kifizette magát az összes pavilonépítkezés, kivéve a drága külföldről épült külföldi emberek által épített pálmaházat. Azt nem, az egy külön dolog volt, az egy vas épület volt, az más volt. De a többi az egy esztendő alatt kifizette, mert ezt nekem bárki maga felhivatott, hogy megmondja nekem, hogy ezt kaptuk mi, ez a mi igazi jutalmunk, hogy ezt bebizonyítottuk, hogy az állatkertünk egy esztendő alatt kifizette magát. Olyan népszerű volt. Annyin keresték fel, és olyan. És hát gyönyörű is. Ez így volt. Ez, hogy aztán az miért volt olyan, miért, az nem az én dolgom, hogy azt megítéljem. Azt megítélték mások, és hál' Istennek elég jól kalkuláltak minket. Egyszerűen már az a helyzet, hogy ilyen vonatkozásban is jól tudtál számítani, nem csak a könyvkiadás dolgába. Ami nem, majd, tényleg roppant olcsón megcsináltuk, ez így van. Hát. Igen. Ugye akkor a fa nem volt probléma, kő volt a budai hegyekben, annyi, mint a dög, hát ebből a kettőből is cserét, és nem tudom, zsembe. Akkor az ácsunk, ez mind, és nagyszerű ácsaink voltak, hogy olyan lelkesedéssel csináltak ezeket a bolondságokat, hogy sokkal jobban, mintha nem tudom, mennyi pénzt kaptak volna érte. Ez a tény. Úgyhogy együtt dolgoztunk a munkásokkal, az ácsokkal, a könyvesekkel, a kőfaragókkal, és nagyszerűen ment az egész. Másfél év alatt készen volt az egész. Most valamit a Kolozsvárt ilyen vonatkozásban végzett munkádról és a közelebbi... Igen, hogy kapcsolódtam be Kolozsvárra? Mert Kolozsvárról én rég elszakadtam, ugye Pesten tanultam, aztán ott maradtam, mert akkor másod szabad pályán nem lehetett boldogulni másod, mert szabad pályán lévő építésznek. Aki csak tervező építész, az másutt az egész vidéken, az egész Magyarországon nem lehetett, csak Pesten. Tehát Pesten maradtam. Na már most, Kolozsvárt akkor tervezték, hogy a monostori egyház községnek legyen templom. A reformátusnak, református templom. Kaptak is egy tervezőt, és pedig egy helybeli nagyon jó vállalkozót, aki egyúttal volt, aki azelőtt a színháznak, az új színháznak az építő mestere volt. Nem jut eszembe most hirtelen a neve. De nagyon jó építő mester volt, és tervezett is. Az aztán honnét nem szerzett egy tervet, és azt beadta, hogy na hát ő ezt építi meg, mint vállalkozó is. És mint tervező is. Ezt az egyházközség elfogadta. Ellenben volt egy főgondnokja akkor az egyházközségnek,
Kolozsvári Bálint egyetemi tanár, aki valahogy úgy nem tetszett neki a terv. A terv, megmondhatom, itt kolozsváriak, legalábbis valamennyire kolozsváriak és helybelek vagyunk, olyan, annak volt egy mása a hidelvei református templomnak. Őszintén szóval aránylag egy drága terv volt, annyi pénzük nem is volt, és nem tetszett Kolozsvárnak. Na hát ott törték a fejüket, és akkor a presbitériumban volt nekem a sógorom, Simon Elek vasúti mérnök. De azt mondta, próbáljuk meg, Kóskárolyan terveztessünk. Próbáljuk, nem kerül semmibe. Felhívtak nekem Pestre, megmondták, hogy ennyi pénz van, ennyi emberre kell megcsinálni. Szóval a programot megadták, csinálják egy vázlatot. Csináltam egy vázlatot, és ezt elfogadták. Ennyi az egész. Akkor rögtön megkaptam a megbízást, így kapcsolódtam én de Kolozsvárra. Tudod, Károly, amikor tedekről a szép alkotásaidról, építészeti alkotásaidról beszélek, mindig olyan jó érzéssel gondolok vissza arra, hogy Marosvécsen, ahol a helikoni találkozók voltak, az iskolát, az újabb iskolát te tervezted, és a te terveid alapján épült. És egy más dologra is gondolok, ugyancsak ott, hogy ott a vár mögött az öreg tölgyek alatt áll a Kuncsaladár emlékére felállított kőasztal, amit te terveztél, faragtattál régi faragó mestereddel, vistai kőből, és amely valóban olyan műemlék, amely minden védelmet megérdemel, akárcsak a szép régi épületek, amelyekre mindnyájunknak büszkéknek kellene. Meg szerettem volna kérdezni Károly bácsitól azt, hogy hányba érkezett vissza Törökországból? 18-ba. 18 nyár végén. Szerencsém volt, hogy nem rekedtem ott. Akkor valami a Főmenesügyi Minisztérium, már a Magyarországon. Főmenesügyi Minisztérium szólított fel, hogy jöjjek be, mert kell építeni Görgény szorosba, ott valahol, választam én ki majd a helyet, József főhercegnek egy vadászkastélyt, a kicsitári birtokon. Én leutaztam, bejöttem ide, és megbeszéltük, hogy mit, azt intéztem. Közben, éppen mikor már kész voltam én vázlatokkal, meg nem tudom mivel, akkor jött, hogy elszakadtunk, a balkánosokat elvágták. Tehát nem mehettem ki. Akkor én a náiv fejemben, a végén katona voltam én akkor. Csak civilben, de katona voltam. Elmentem a jegyzőségre, hogy hát most mi lesz, mert valahogy, hát valahova én kell tartoznom. Hát, azt mondja, fogd a szádat, hallgass, mert te nem vagy itt a Törökországban, Törökországban úgy tűnik, itt vagy, sehol se vagy, kész. És éppen leültem, és tánán vártam, hogy legyen valami. Így történt ez a törökországi végződés, Konstantinápol. Most térjünk vissza a irodalomba, nem csak azért, mert Kós Károlyhoz, az íróhoz jöttünk, de azért is, mert meg szeretném kérdezni Kós Károly bácsitól, kik voltak azok az emberek, akikkel legszívesebben dolgozott, kik voltak azok, akikre a legszívesebben emlékszik vissza? Tamási Áronnal összekerültünk, hogy írunk egy darabot, lássuk, hogy melyik győz. Van verseny, hát persze játék. És én megírtam akkor a Budai Nagy Antalt. Hogy azt megírtam én már másodt, az nem fontos, hogy miről jöttem én Riával, és az időt is, hogy... Mikor megírtam, akkor hát nem sokat okoskodtam, hanem hát tudták, hogy megírtam egy darabot, kész vagyok mondani. Bánf is megtudta. Bánf azt mondja, hoho, addig ne gyere, ahol előbb, így én el nem olvasom.
Most én nem akarom, hogy aztán szégyen toljak veled. De komolyan. Hát soha életemben azért nem is próbáltam darabot írni. Egyszer volt semmi. És színházat én nem igen jártam. Én nagyon kevés színházba jártam. De olvastam egy pár nagyon jó darabot. Egy pár Shakespeare-t, Schaubernhardt, ugye. Igen, Háj Gyulától a császár, király, császár, nem tudom, ilyen parasztóval, ezt ma is megmondod nekem. Szóval ezeket én olvastam, és valahogy ezek olyan darabok volt, és még egy pár darabot ma. És a Bang-Bang. Hát ezeket én jól ismertem. És azok szerint láttam, hogy hogy kell csinálni egy darabot, hogy az kell a három felvonásba felfelé menjen, akkor hullhat, akkor jöjjön lefelé a végződésben. A kulmináció ott kell legyen a háromnegyed résznél. Aztán minden felvonás végnél kell legyen valami pukkan, vagy komoly dolog. Hát ugye, ezt tudtam. Ezzel igazodtam, semmi más. A mesével megvoltam, ugye azelőtt már megcsináltam volt az csak hozzá a novellát, azt meg kellett, csak át kellett, hogy színpadra is elő lehessen adni, mert ugye más az epika és más a dráma. És Bánfinak odaadtam aztán, hogy olvass el. Nem szólt egy szót se, másnap visszaadta, azt mondja, rendben van. A dolog tényleg úgy áll, hogy megjelent a könyv, ezt most dicsekszem, de ez igaz, amit mondok. A Nemzeti Színház kérte el tőle. De avval a kikötés, hogy a végét megváltoztatják. Azt mondtam, azt nem. Azt nem. Ez változtatást én nem engedek rajta. Rövid és afilét igen, ahogy én tudtam ma, de változtatást a lényegen nem engedek. Hogy ott ne az apát mondja ki a végszót, hanem valaki más. Ahogy a izék is megváltozott, Tompa is megváltoztatta. De most legutára nem változtatták meg Pesten. Milyen tervei vannak Károly bácsinak? Hát terveim, az igazából rukáló terveim, szóval, hogy írjak most valamit, és nem tudom, itt olyan nincs. Levelezésem van elég nagy, azt is alig győzöm, és fáradt ember vagyok. Ez az egy. Úgyhogy azok a tervek, amik velem kapcsolatosak, amiket mások terveznek velem kapcsolatban, azokat kell én valahogy a magam részéről is támogassam, mondjuk így, vagy kiegészítsem, és nem tudom, mert tényleg így van. Adatokat kell adjak, kérnek állandóan emberekről véleményeket, szituációkról véleményeket, minden, és azokat illik megválaszolni, már azért is, mert most már kevés tanúja van annak a régi világnak, amiben én benne éltem. És talán azért, mert messzi is vagyok attól a világtól, amelyikből én annak idején elkerültem, így talán tőlem kérnek meg, mondjak azokról véleményt. De olyan nehéz véleményt mondani, kivált azokra, akik már meghaltak. Ugye, mert jó, a közmondás szerint mi mortuis nulla nisi bene, csak jót. Hát, néha nehéz jót mondani. És ebben belenyugszom, és igyekszem úgy válaszolni ezekre a kérdésekre, hogy a kecske is jól lakja, és a káposzta is megmaradja. Hát mit csináljak? Az összesek, akik a Helikon alapítói és a Szépműves Cég alapítói, azok mind tudatosan jöttek vissza, vagy vállalták az erdélyiséget. Ez a lényege az úgynevezett transzjuvánizmusnak, amivel a mai fiatalok annyit csúfolódnak, és holott ugyanazt akarják ők is, csak ez egy másik generáció volt, és azt kell mondjam neked, hogy ebben az itt maradásban is a pionír, a példát mutató generáció, ugye, hogy mindenki lehetett volna bárhol Magyarországon, vagy bárhol Európában a legnagyobb karriert futhatta volna művészként, üzletemberként, építészként, ügyvédként, és mindenki hazajött, és itt akart új életet kezdeni. Hát, kedves János, én mondhatom, hát nekem terhes, amit most csinálnak itt, amit most velem itt csinálnak, de jó lesz.
Jól esik, mert az öreg ember úgy van, hogy lassanként mind a régi időkre kezd visszaemlékezni, és az újabbakat, azok mellékesek lesznek lassanként. És nekem jól esik az, hogy a régi időket kellett most előkaparáztuk, és talán az nem is árt az új nemzedéknek. Ha egyszer belétekint, akármilyen hiányosan is, ahogy megkapja most a régi időkbe való betekintést. Hogy mik voltak akkor mikre törekedett az ember, mik voltak akkor a gondok, mi volt a munka, mi volt a veszekedés is, a jókedv is, és mit produkált az a kor, az a régi kor, ami úgy eltűnt már tőlünk. Hát ezt köszönöm nektek, és neked, Jánoskám, hogy ezt kiváltad belőlem is.